Haló? Halló. Haló? Üdvözlöm, én Pincsák Melinda vagyok a Vasnép rögzített vonaláról, és Szájbéli Zsoltot keresem. Szájbéli Zsoltot? Igen. Igen, a pillanat. Igen, haló? Üdvözlöm, én Pincsák Melinda vagyok a Vasnép rögzített vonaláról, Üdvözlöm. és Szájbéli Zsoltot keresem. Igen, nem mondja. Üdvözlöm. Érdeklődni szeretnék, hogy jár önöknek az újságunk, a Vasnépe újságunk? Nem, nekünk nem jár. Nem. De régebben járt? Önöknek? Régebben? Nem Igen. hiszem, nem járt. Nem járt. Nem. Rendben, csak azért kerestük meg önöket. Annyit hagy mondjak már, az adatot nyilvánosan elérhető telefonkönyv alapján ismerjük, melyek kapcsolatban bármikor kérjük. Ja, önök ismernek engemet? Elnézést, ismernek engem? Szájbéli Zsoltot? Nem. Ja, nem ismer. Azt mondtad, ismernek. Nem, adatát nyilvánosan... Lehallgatja? Adatát nyilvánosan... Tessék? Nem, most olvasom. Adatát nyilvánosan elérhető telefonkönyv alapján ismerjük. Ja, hát akkor ismernek mégiscsak. Igen? Melyek kapcsolatban bármikor kérheti az adatkezelésről történő tájékoztatást, adatai helyesbítését, azok törlését, illetve zárolását. Az adatkezelési tájékoztatót a www.plt.hu weboldalon tudja írásos formában megtekinteni, illetve onnan letölteni. Ezt le kell töltenem most? Menjek a géphez, vagy? Nem kötelező. Ja, azt hittem most már töltsem. Megnézni? Igen? Nem. Szeretném megnézni, igen. Tehát akkor, amit mondtam az előbb, a www.plt.hu weboldalon tudja írásos formában megtekinteni, és onnan letölteni az adatkezelési tájékoztatót. Na. Ezt az adatkezelési tájékoztatót, jó? Aha, igen. Rendben, illetve azért kerestük meg önöket, mert a kiadó egy nagyszabású évindító akciót szervezett új olvasóinak, melyek keretein belül egy évig ingyen tudják kihasználni a megújult vásárlói megyekártyánkat. Ezt ismeri a megyekártyát? Hallottam már róla itt az egyikben ismerősen, Berényitől, Mikitől, ő mondta nekem ezt. Hallottam már. Tehát a megyekártyáról annyit hagy mondjak, már egy plastikkártya névre szóló, a kártya sikerességét látva, illetve ügyfelek kérésére egyre több üzlet csatlakozik az elfogadóhely hálózathoz, így az élet minden területén 5 és 10-30%-os kedvezménnyel tud vásárolni a kártya felmutatásával. De szuper! Tehát itt élelmiszerboltok, húsboltok, pékségek, gyógyszertárak, vannak elfogadó helyek, privatüzletek, illetve már most elfogadják a strandokon, állatkertekben is. Állat is tudok venni, vagy hogy? Nem, hanem a belépő, tehát a belépő. Ja, azt hittem, hogy az állatokat meg... Ja, elnézést, akkor rosszul értett, azt hittem, hogy ezt állatokat eladnak. Nem. Ja, igen? Igen, tehát minden mellett a napi napot is jutányos áron napi 115 forintért tudják olvasni ebben az akcióban, ami mellé 2 ingyenes melléklet, hetente egy tévéműsor, havonta pedig egy 50 oldalas rejtvényújság is érkezik. Hát inkább rejtvényújságra térnék, tévét nem nézek én. Már évek óta. Az a tévéújság az nem kéne. Tévé az... Hát a tévével együtt kell, tévét küldenek, akkor hozzák az újságot. Tévénél nem. Tévét nem küldenek? Nem. Akkor nem tudom. Igen? Tehát a promóciós nap különlegessége, hogy a vásárlói kártyát, és nem csak a vásárlói kártyát, illetve a napilapot kapja meg tőlük, hanem 3 nagyszerű ajánlat közül is választhat. Igen? Hallgatom. Hát az egyik ilyen lehetőség az lenne önöknek, hogyha tehát a havidíja az újságunknak 2995 forint lenne egy rövid 1 éven keresztül, és ajándékba kapják hozzá a Színes Hot magazinunkat, illetve az Automotor magazinunkat. Automotor, és abban hirdetések is vannak? Vagy csak ilyen automotorok? Hát én annyit tudok erről elmondani, hogy a legújabb modellek vannak benne. Modellek? Fotómodellek? Vagy milyen? Olyanok is vannak benne, vagy nincs? Az újságban. Ja, de modellek? Hát gondolom automodell. De nem ilyen Zima Linda meg ilyenek akkor. Tessék? Nem ilyen Zima Linda, nem ilyen fotómodellek akkor. Nem. Na igen, közben akkor hallgatom tovább, igen, mondja. Tehát modellek vannak, tesztek vannak bele, kiállítás, autóknak a tesztjei. Testek is vannak. Test, igen.
kiállítások vannak benne, tehát ez havi rendszerességgel érkezne önöknek, a hordómagazin pedig az heti rendszerességgel. Hetente. Ez ugye igen, az havi 2995 forintba kerülne önöknek. Vagy így egybe? Nem. Tehát ha havi 2995 forintba kerülne önöknek a napilap, egy rövid egy éven keresztül, és ezt heti rendszerességgel akkor kapják hozzá ajándékba a 6 magazinunkat, illetve havi rendszerességgel ezt az automotor magazinunkat. Hát ez akkor dőzsöl, hát akkor minden nap egy újság. Vagy hogy? Mondom, heti rendszerességgel ez a 6 magazin. Ja, hogy hetente, Hetente egyszer, és havonta egyszer megkapják ajándékban még ezt az automotor magazinunkat. Na, hát az szuper, nagyon jó hangzik, igen. Illetve a másik ilyen lehetőségünk az lenne, tehát ugyanígy 2995 forintos havi áron lenne. Elnézést, minden annyiba kerül, nem lehet alkudni, vagy valami? Minden ennyi? Hát alkudni nem tudok. Hát sajnos. Igen? Tehát ajándékba kapna mellé, tehát ha elfogadja ezt így, akkor 2995 forintba kerülne önöknek a napilapunk, és akkor mellé ajándékba kapna egy Orion kávéfőzőt, kávéfőző? És 6 csomag kávét még ajándékba. De szuper lenne az is. Éppen a kávéfőzőről annyit lehet tudni, hogy 4 személyes. 4 személyes? Üvegkiöntő szintje 4. Igen. Tehát üvegkiöntő szintjelzékkel van, gőzkapcsoló van benne, tejhavosító, a teljesítménye az 800 watt, és 350 ml-es a tartálya. Igen, vagy a másik lehetőség, mondta több lehetőség. Illetve a másik lehetőség, az ugye 2995 forint lenne ugyanígy önöknek a napilapára, egy rövid egy éven keresztül, igen, és akkor ajándékba kapná hozzá egy okos órát. Okos órát? Igen. Az okos óráról annyit lehet... Igen? Hát csak egyszer kapnám meg, ezt nem kapnám minden héten, igaz? Az okos órát? Igen, ez csak egyszer, igaz? Igen. Igen. Hát annyit lehet róla tudni, hogy a színe az fekete. Hívások, kontaktok és SMS-ek szinkronizálása Bluetooth-on keresztül, értesítések a kedvenc applikációjáról, óra, ébresztő óra, naptár van benne, stopper óra, számológép. Ennyi minden van benne. Kalóriaszámláról, igen. Több nyelvű jó menü. van benne, mert el vagyok kicsit hízva aztán. De akkor megyek, akkor számolj, mennyit égetek el, mennyi kalóriát, minden? Valószínű, igen. Micro USB csatlakozó van hozzá, illetve kompatibilis Android és Apple telefonokkal. És erre a kiadó egy év garanciát vállal. Igen, közben a testvéremnek mondom. Tehát ez a 3 lehetőség, amit fel tudok önnek ajánlani. Melyik volt az a 3, vagy melyik volt az, amelyik tetszett önöknek, vagy önnek? A második az jó volt, nem? Az tetszett azért, az jó volt. Azt mondja, hogy a második melyik az jó volt. Melyik volt a kávéfőző csomag, vagy melyik az nagyon szuper lenne, igen, a kávéfőző. Kifingatta a kávéfőzőnket a bocsémat. Rendben, akkor érdekli önt a lehetőség? Érdekelne, igen. Rendben, akkor egyeztessük már le az adatokat, tehát Szájbéli Zsolt, lehet erre a névre? Igen, Szájbéli Zsolt. Szájbéli. Végbéli, igen. Szájbéli, igen. Végbéli. Nem. Nem, ha nem, hogy lenne, akkor ez, javítsuk már át. Ja, már hogy... Vagy hogy van ez? Hát ez itt valami nem jó. Ez így nem lesz jó. Mert mi volt a gond, ami nem volt jó? Vagy mi a gond? A lakcím nem egyezik. Igen, akkor mi a lakcíme? Akkor azt elmondja nekem? Kiegészítő emelet ajtó, az nincsen semmi akkor? De van 5. emelet, 2. ajtó. Egy pillanat, akkor még ezt kijavítom. Tehát akkor 5. emelet és 2. ajtó. Tehát figyelj, akkor Szájbéli Zsolt, igen. Most még annyit, hogy majd vissza tudna hívni egy pillanat múlva, vagy lehet, hogy ma nem lesz jó, mert most éppen megyek dolgozni, aztán ugye beérek munkahelyre, ezt nem tudom, föl tudom venni a telefont.
Mikor hívjam akkor vissza önt? Nem tudom, majd... Visszahívom, nagyon szíves. Szívesen. Hát igazából az a baj, hogy majd otthonról akkor, hogyha tudnám, nem tudom mikor végzek, az a baj. Este felé valamikor, a testem már nem jó, igaz? Esti órak. Hát én délután 4-ig vagyok itt, vagy a kollégáim vannak itt 6 óráig. Ja, az a probléma, hogy ez nem lesz jó nekem ez a mostani nap, majd a következő pár nap múlva lehet föl tudom. A holnap délelőtt jó ennek akkor? Hát úgy néz ki, hogy jó, de nem lesz jó, akkor majd visszatérünk erre még. Jó, de egyelőre úgy néz ki, hogy érdekelne, még én beszélem otthon az asszonnyal, hogy őt is akkor érdekelne. De egyelőre ez öcsémnek nem tetszik ez az ajánlat. Meg nekem is, de még vele megbeszélek. Addig ne fixáljunk le semmit szerintem. Nem, jó, persze, akkor visszahívom önöket, de mikor? Persze, mindenképpen. Nem tudom, holnapi órák, holnap délutáni órákban, hogyha tudna, vagy dél. Délután mikor hívhatom? Hát, vagy ebédidőben, vagy mikor? Hát ebédidőben ne hívjon, mert akkor ideges leszek. Inkább ilyen... Akkor... Mikor? Ilyen délután 3 óra. Délután 3 óra, jól van, rendben. Akkor fogom még keresni önt ezzel kapcsolatban, jó? Jó, oké. Köszönöm szépen. Köszönöm. Viszont